Vannak haszonnövények, amelyek eltűntek az életünkből. Teljesen eltűnt, 20 év alatt eltűnt. Pedig vegyszer nélkül is jól megéltek, de ma tilos forgalomba hozni a magjukat. Már szinte csak gémbankok őrzik ezeket a fajtákat. Helyettük ipari nemesítésű magot lehet kapni, amelyeknek a termesztéséhez sok vegyszert kell venni. Többnyire ugyanattól a cégtől, amelytől a magot. László Benyámin többféle sütőtököt termel. Az egyik fajtát, amit úgy hívnak gyoma-endrődi sütőtök, nem veszik meg a gyárak. Ennek az a baj, hogy az ilyen kicsik maradnak mindnyája. A feldolgozóiparnak ez nem alkalmas. És akkor, a mérete miatt nem alkalmas a feldolgozóiparnak. Mi benne a jó? Hát az, hogy ízben jobb, a beltartalma jobb, mint a más fajtáké. Jobb az íze, de nem veszik meg a gyárak. Nem is termeli senki. De Benyáminnak kedvesek az ilyen régi fajták, úgy hívják ezeket tájfajta növények. Ott a régen lehetett a piacnak adni a 8-10 kilós fehérdinnyeket. Nem kérte a piac, kiszorította a hibrid, nem azért, mert jobb volt a hibrid, hanem már újabb volt, és mindenki az újat akarta, és kiszorult, és abból már nem lehet magot föllelni. Most meg már a piacon mindenki azt keresi, olyan, mint a Jonathan alma. Most már még a német is azt mondja, mi az, hogy nincs Jonathan alma, mert akkor kivágatták, jöttek, hogy hú, nem jó, nem kell, az ő fajtáikat termeljük, most meg már jó lenne, de nincs. Mit jelent az, hogy egy fajta eltűnik? Azt, hogy nem lehet kapni hozzá magot, és egyszerűen kihal az a fajta. Az ENSZ élelmezési és mezőgazdasági szervezetének az adatai szerint az elmúlt évszázadban eltűnt a növényfajták 75%-a, és jelenleg is az emberiség élelmezését mindössze 12 növényfaj és 5 állatfaj biztosítja. Ezt a paradicsomot nem találjuk meg a szupermarketben. A gémbankokban azért őrzik a magokat, hogy az ilyen paradicsomok végképp el ne tűnjenek. A Tápiószelei Gémbank egyik aktív tárolójában vagyunk. A gyűjtemény nagyságáról annyit, hogy az aktív tárolóban 77 000 tétel van, a bázistárolóban pedig kb. 11 000 tétel. Tájfajták tűnnek el, évente vélhetőleg sok száz tájfajta. Ezek gyakorlatilag olyan fajták, amelyek egy adott tájegység környezeti viszonyaihoz nagyon jól alkalmazkodtak. Sütőtöknek a magját láthatjuk. Sajnos azt kell mondanom, hogy eléggé elhollandosodtunk. Tehát, hogy igen kevés az olyan fajta, néniket találni. Tehát vidéki piacokon elmegy az ember, akkor régi fajta paradicsomok, paprikák megjelennek, néhány helyen őszi barack, sárga barack. Az alma az nagyon a hivatalos, a mainstream fajták, nagyon kevés ugye régen, amikor az ember kiment a piacra, és nyári alma, és savanyú alma, és rétes alma, és ezek a fajták. Az ipari méret logikája arra kényszeríti az élelmiszer előállítókat, hogy kiszolgálják a nagy áruházláncok igényeit. Nem annyira termelőbarátok az áruházláncok. De nem az érdekel, hogy jó minőség legyen, hanem olcsója be tudja szerezni. Ha nem magyar, akkor hoz külföldit. Volt a sütőtököt, vették 50-60 forint, és 249 forint volt kitéve a ember. Azt nem kell belemondanom. De az áruházamban 249, hogy lehet ilyen? Hol nőtt meg 3-szorosán, 4-szeresére az árának a töknek? Ez viszont arra készteti ugyanezeket az élelmiszer előállítókat, hogy minél nagyobb mennyiségben, olcsóbb és egységes alapanyagokból dolgozzanak. Minél kevesebb fajta vonódjon termesztésben, minél nagyobb területen, és mindezt a vegyszerek alkalmazásával.
század közepéig a vetőmag előállítás a gazdálkodók és az állami vetőmagnemesítők kezében volt. Ezt a szerepet ma már túlnyomó többségében multinacionális cégek vették át. A világ vetőmag kereskedelmének a túlnyomó része jelenleg 3-4 óriás vállalat kezében van, és ezek a cégek a 10 legnagyobb növényvédőszer előállítói közé is tartoznak. Egyes növényfajok esetében, mint például a kukoricánál, ez a helyzet Magyarországra is jellemző. A két üzleti szektor érdeke az, hogy olyan vetőmagfajták kerüljenek a piacra, amelyek az ipari mezőgazdaságot elégítik ki, ezek pedig olyan fajták, amelyeknek a termesztéséhez nagy mennyiségű vegyszert kell alkalmazni. Nem igényli a permetezést. Hát még most is az új hajtások milyen szép egészséges lombja van. Ami hibrid, azt mindent permetezni kell, mert az nem szeret adni, az már igényli a növényvédelmet. A hibrid, amiről itt Benjamin beszél, az a növényfajta, amelyet cégek állítanak elő. Többnyire úgy, hogy régi fajtákat kereszteznek. Az eredmény egy olyan növény, amely átveszi a régi növény bizonyos tulajdonságait, másokban viszont sokkal rosszabb lesz nála. Például több vegyszert igényel. Nem az íz számít, hanem hogy tartós legyen. Egy normális, jó ízű sárgadinnyét, ami tényleg a 20-30 év előtti ízeket tartom, olyat nem lehet kapni már. Mert az néhány nap alatt ott el kell. Most, amit hoznak sárgadinnyéket, 3 hétig ott lehet a pulton, akkor sincs semmi baja. És olyan rágós, mint a rágógumi. A régi sárgadinny az omlott az embernek a szájába. A pulton tarthatóság, ez a lényeg. Nem az íz, meg az arom, az nem az számít, az, hogy pulton tartható legyen. El kell ismerni, hogy a külföldi marketing erősebb volt sokkal, mint hazai. És ők mert a hibrid, ez mind külföldi fajták, ezek jönnek be, és ők erős marketinggel jöttek itten, hozták fajtákat naponta, ittnél hozták, erőltették, terjesztették, és elterjedt. Az ipari vetőmagokat minden évben újra kell vásárolni, mert újravetés esetén a termés minősége romlik. Sőt, egyes vetőmagforgalmazók meg is tiltják, hogy a gazda állítsa elő a terméséből a következő évek vetőmagját. Tehát minden évben meg kell vennie a magot. A tájfajták bizonyos szempontból szabadfajtának tekinthetők. Ez azt jelenti, hogy hát egyrészt szabadon termeszthetők, nincsenek mögötte hát nemesítői érdekek, nincs fajta tulajdonos. Tájfajta, gyümölcsök, gabonák, zöldségek olyan fajták, amelyek az évszázadok során alkalmazkodtak a tájegységek a sajátosságaihoz, helyi talaj és éghajlati viszonyaihoz is. Az alkalmazkodó képességük miatt vegyszermentesen is termeszthetőek, főként a rossz adottságú vidékeken, különlegesen jó beltartalmi értékkel és ízvilággal is rendelkeznek. Ez biztos, ahogy termeszthető könnyen, mert ez erre a klímára ez ide volt kinemesítve. Akkor tehát szabad fajtát érdemes venni, igaz? Hiszen minden évben újra vethető. Csak van egy kis probléma. Nem lehet kapni. Hát ennek egyrészt van egy jogszabályi háttere, ugye gyakorlatilag köztermesztésben csak fémzárolt, tehát államilag elismert fémzárolt vetőmagok hozható köztermesztésbe, és hát így módon a tájfajták kiesnek ebből, tehát nagyon szigorú szabályai vannak az állami fajta elismerésnek. Kereskedelmi forgalomba ugyanis jelenleg főként olyan fajták vetőmagjai kerülhetnek, amelyek megfelelnek az egyöntetűség és az állandóság elvének. Ezeknek az elveknek csak ipari vetőmagok tudnak megfelelni. A fejlett országok, tehát mondjuk, ami elég sok kollégát ismerek például Hollandiából, ott a nagyon szigorú előírások folytán, tehát amit mi is alkalmazunk most, hogy csak regisztrált fajta, az fémzárolt vetőmagja vagy szaporítóanyaga forgalmazható. Ez avval az eredménnyel járt, hogy a tájfajtákat teljesen kipusztították.
Nem csak Európában történik ez, hanem a fejlődő országokban is, mondja a Védegylet, amely szerint a vetőmag cégek érdekei alakítják igazából a piaci szabályozást. Mindez azért gond, mert a vetőmag és a mezőgazdaságban felhasznált növények sokszínűsége az egy stratégiai erőforrás, mert a vetőmag az az élelmiszerlánc első elemét alkotja. Tehát nem mindegy, hogy milyen vetőmagot használunk fel, és az sem mindegy, hogy mindez kinek a kezében van. Nem csak a Védegyletnek van ezzel problémája. A Világbank és az ENSZ megbízásából egy vizsgálatban arra az eredményre jutottak, hogy csökkenteni kell a kistermelők függését a drága vegyszerektől és a szabadalmaztatott vetőmagoktól. Tehát a jövő az ökológiai gazdálkodásé lehet. Györfi Irén biogazda egy nap elment tápiószelére, és kért tőlük magot. Így hozta vissza az életbe az úgynevezett kék krumplit. Ez kék krumpli, ami belül fehér, és eléggé kemény a húsa. De így adták a tápiószelének, hogy kék krumpli. Ez mindenféleképpen abszolút teljesen krumpliként működik. Sütni, főzni, krumplisalátában bármiben jó. Őstermelők vagyunk, már így kert szempontjából, és az szerintem eléggé jól fedi a gazdaságunkat, hogy önállátó gazdálkodás. Mi egy homokos területen lakunk. Hát ami tájfajta, például a babnál van, ami tényleg, az tényleg azt mondhatom, hogy tájfajta, ez a homoki bab. Ezt egy kerekegyházi magbőrzén kaptam egy idős hölgytől, aki a kiskertjébe ezt termelte. Ez itt például a méteres bab. Irénék szeretik a sokféleséget, ezért kértek magot a Tápiószelei Génbanktól is. Tehát mindenféleképpen két szempont volt, hogy na nézzük meg, hogy mit tud, milyen, tényleg hát ha valamit hozzá tudunk tenni ahhoz, hogy megmarad a jövő részére, mert ugye gondolom ez a célja ennek a megőrzés. Az államnak nagyon fontos szerepe van abban, hogy feloldja a különböző jogszabályi, intézményes gazdasági akadályokat, amelyek jelenleg gátolják a tájfajták terjedését. A tájfajták termesztése és különleges hagyományos feldolgozása kézimunkaigényesebb és aprólékosabb, mint az ipari fajták termesztése és feldolgozása, éppen ezért sokkal alkalmasabbak a vidéki munkahely teremtés céljaira. Franciaországban és Nyugat-Európa számos országában egy komoly kialakult rendszer van, az eredetvédett élelmiszerek. Egy magyar példát mondjunk, hogy makói hagyma sincs mindenhol Magyarországon, csak egy bizonyos területen, egy bizonyos fajtával szabadna csinálni, több éves, 2 éves ciklusa van. Ilyen élelmiszerek védelmet élveznek az Európai Unióban, és az AOC, az Unióban azt hiszem AOP a nevük, ez mindenki számára világos, hogy valami egyedit, megismételhetetlent vásárol. Ez nálunk jelen pillanatban átvettük a törvényeket, de nagyon-nagyon gyerekcipőben jár a dolog, és mindezt ajánlom azoknak a figyelmébe, akik most a Hungarikum törvényt alkotják, hogy nagyon nagy felelősség van rajtuk. Ha a Hungarikum törvény a lobbiknak a játéka lesz, és nem valami szigorú előírásokhoz köthető valami törvény, mint az eredetvédelem, akkor nagyon ingoványos talajra fognak kerülni. Világszerte és Magyarországon is egyre több gazdálkodó érzi azt, hogy a vetőmagpiacon nem talál olyan fajtákat, amelyek alkalmazkodni tudnak és megfelelnek a család és ökogazdálkodás feltételeinek. Tehát olyan fajtákról van itt szó, amelyek természetesen és vegyszermentesen alkalmazkodni tudnak a tájak sajátosságaihoz és éghajlati viszonyaihoz. Olyan kezdeményezéseket lenne érdemes támogatni, amelyek összekapcsolják a génbankokat a helyi gazdálkodói közösségekkel és a kézműves termékek előállítóival. El tudnánk látni magunkat élelmiszerre saját fajtáinkkal. Még azt a sok szemetet behozni. Minden évben rengeteg megkeresés érkezik például ide Tápiószelére a génbankba. Hát nehezen tudjuk ezeket az igényeket most már kielégíteni. Változni kéne az egész kereskedelemnek. Be kellene vezetni azt,
hogy ne lehessen 100-150%-os haszonnal dolgozni a neppereknek, meg az áruházláncoknak, csak sokkal kisebb, mert akkor sokkal több fogyna mindenből. És rajtunk csak az segít, ha több fogy. Ehhez már felső szintű intézkedések kellenek, meg reklámkampány, hogy ezt tudjon változni valamit. Yamma jangelare